Hát sziasztok, srácok, lányok! Az én nevem Farkas, és ebben a videóban elhoztam nektek megint egy Brawl Stars-os kopis játékot, meg egy ugye új videót, és nagyon szépen köszönöm a 23 feliratkozót. Jézusom, el sem tudom mondani, mennyire örülök, és nagyon-nagyon sokan írtátok, hogy csináljak második részt, úgyhogy csinálok. Mert a egyik videóm alá írtátok, úgyhogy most csinálni fogok. Na, az első játékunk, az a Bubble-Kvass lesz, nem tudom, mit kell kimondani, angol tudásom 0/0. Úgyhogy ennyi. Ez csodálatos lesz szerintem, úgyhogy készen állok a játékra. Hát orosz vagy ukrán készítő csinálta ezt a játékot. Ez meg mi a... Jó, ez mi volt? Ez mi volt? Mindegy. Mi ez? És ezt nevezik processos kopinak. Hát, mondjuk... Hol van a shop? Ez a shop. Shop. Van 50 gemem. Költjük el. Mit vegyünk? Hát itt van mindenféle. Nem mond. Ne. Ez mi, Barbie? Ne. Ez komolyan Barbie. Ezt most nem veszem meg, bocsi. Okés. Jó, vegyük meg azt a Barbie-sat. Nem bírok magammal, gyerekek. Mega. Jaj. Felhívja rám nem tudok. Felhívja rám a figyelmet, hogy azt nem tudom megvenni. Csodálatos. Gyerekek, csodálatos. Jaj, ez a Barbie-s. Holy shit. I'm sad. Please sing. Oh, can you go on? I'm a singer. Oh, your voice is so husky. Itt is a link a játékban, és lett 140 gemem. Csodálatos. Mit tudunk venni? Vegyük meg ezt a megát. Nagyon kíváncsi vagyok, mi ez. Ez volt mega. Ez komoly. Én mit tudom nyitni. Nyissuk ezt ki. Nyitottuk Spider-Man. Nyissunk egy ilyet. Jézusom, mi ez? Aztán. Csodálatos. Jó, akkor menjünk egy kört. Menjünk ezen egy kört most. Én most ott vagyok. Anyát. Menjél. Menj.
Áj! Ez olyan jó. Én szerintem a legfogyatékosabb ebben a játékban. De hova mész? Nem tudsz egy helyben megállni? Nem mondd, hogy belaggoltam. És ezek most tudják, hol vagyok? Ó, nem baj. Ez csoda volt. Jaj, mi volt ez? Értem. Miért léptem ki, nem tudom. Jó, milyen jövök? Bezsemelek most így 70 gemet még, jó? Nyilvás kacok. Nagyon jó lett volna, kiírom a Surface. Itt is lennénk a játékba. Bezsemeltünk 118 gemet, és akkor most a megáról fogunk pörgetni. Egy görög dinnye! Nagyon jó. Gyerekek, ez a játék nagyon jó tényleg. Na mindegy, ha tetszett a videó, akkor újra elmondom, beszélni meg fogok tudni. Jó, mindegy. Felejtsük el, ha tetszett ez a videó... Hagyjuk. Okés? Ha tetszett ez a videó, nyomj egy lájkot, és iratkozz fel, ebben tudsz engem támogatni. Beszélni meg fogok amúgy tanulni tudni. Jaj, de hülye vagyok, Istenem. Na, ha tetszett ez a videó, nyomj egy lájkot, és iratkozz fel, ezzel tudsz engem támogatni. Én Farkas voltam, sziasztok, és megtanulok beszélni.